Polgármesteri fogadóra a megválasztott válaszol. Pest Erzsébeten, polgármester úr, az utóbbi napokban mi volt az, ami igazán foglalkoztatta önöket, hiszen, mint korábban említette, napi kapcsolatban van a testület tagjaival? Hát két dolog az, ami, először is jó napot kívánok, de két dolog az, ami ugye a mindennapjainkat kitölti, az egyik a védekezés és az abban való aktív részvétel és szerep, másrészt pedig a járvány elmúltára is készülünk folyamatosan, és ugye ennek meg a terepen állunk a költségvetés, de hogy nem mindig ilyen általános dolgokat mondjak, ami a néző számára esetleg kevésbé megfogható, most lépésről lépésre haladunk, és megnézzük azt, hogy melyek azok az előre egyébként eltervezett, de vélhetően ebben az évben meg nem valósuló fejlesztések, beruházások, felújítások, amiket szükséges lesz a jövő évre halasztani. És hát ebből a szempontból sajnos csak rossz hírekkel tudok szolgálni, mert jelen tudásunk szerint jó néhány intézményi felújítás csorbát szenved, vagy éppen a közterületeken lévő feladataink maradnak el. Terveztük ebben az esztendőben már most tavasszal több száz fának a kiültetését. Nyilvánvalóan, hogy ez a nem csak pénzügyi, hanem az egyéb körülmények figyelembevételével is jobb esetben őszre tolódik, rosszabb esetben azonban akár egy éves csúszás is bekövetkezhet. Hát ezek sajnos nehéz döntések, amelyeket végül is a többség akaratával megegyezően leszek kénytelen meghozni a jelenlegi időszakban. Amit említett, hogy természetesen ezt lehet tudni az internetes platformokról is, a védekezéssel folyamatosan foglalkoznak, kommunikálnak az emberekkel, továbbítják azokat az intelmeket, amelyek ebben az esetben feltétlenül követendők. Van lazulás egyébként, vagy pedig beálltak, ha úgy tetszik, a pesterzsébetiek ebbe a helyzetbe? Hát azt tudom mondani, hogy a lakosság nagyobb többsége együttműködő, azonban vannak olyan frekventált területek, ahol nagyon sokan az különféle tiltások és szabályok ellenére megjelennek tömegesen, hogy így mondjam. Nagyon nehéz meggyőzni azokat, akik már nehezen viselik ezeknek a napoknak és heteknek a terheit. Nyilvánvaló, hogy az emberben van egyfajta megértés, hiszen én saját magamon, nem csak a környezetemen tapasztalom, hogy azért hosszú idő ez így bizonyos értelemben tétlenül, hát ezt idézőjelben mondom, mert azért a lakosság nagy többsége Erzsébeten is dolgozik, munkát végez, de mégis az, hogy a közterületeken, utcákon például csak áthaladást engedélyezünk, és azt, hogy ott barátkozni, leülni, vagy a játszótereket használni nem lehet, azt azért az biztos mindenkinek egy komoly terhet jelent. Hát ez egy ilyen sziszifuszi küzdelem a lakosság, még egyszer mondom, kisebb részével, de kénytelenek vagyunk ebbe bevonni nem csak a rendvédelmi osztályt, hanem a rendőrséget és adott esetben még akár a katonai rendészetet is. Volt erre példa sajnos a piacüzemeltetése kapcsán. Sok az elégedetlenség ilyen értelemben, és sok a türelmetlenség, de én nagyon bízom benne, hogy az előttünk álló hetekben a fegyelem nem lazul, mert ez valamennyiünknek a közös érdeke. Én azért nagyjából látom azokat a számokat, amelyek a kerületi karanténban lévőket jelzik, illetve a betegeknek a számát is, ez enyhe emelkedést mutat, hasonlóképpen az országos, illetve a fővárosi átlaghoz. Nincs okunk pánikra, de ahhoz, hogy ez így is maradjon, az mindenféleképpen az a fajta magatartás szükséges, amiről az előbb egy néhány szót itt szóltam, és amire a kérdés is utalt. A különböző védekezéshez szükséges eszközök, gumikesztyűk, maszkok szempontjából foglalkoznak-e azzal, hogy mennyire ellátott a lakosság, vagy mennyire nem?
Nyilvánvalóan igen, mi a hangsúlyt első pillanattól kezdve arra fektettük, hogy a lakosságot kiszolgálók biztonságban legyenek. Ilyen értelemben a kerületi patikáknak, kisközérteknek, kisboltoknak, a házi orvosainknak, a szociális ellátásban dolgozóknak, a közterületen lévő rendvédelmi osztály dolgozóinak, rendőrségnek, tűzoltóságnak juttattunk, és juttatunk folyamatosan védőeszközöket, maszkokat, ahogy azt az imént említetted, és gumikesztyűt. Ugyanakkor a rendvédelmi osztály dolgozói a közterületen maszk nélkül közlekedők számára is ingyenesen osztanak ezt a műtős maszkot, hogy ilyen prózaian nevén nevezzem. Úgyhogy próbáljuk ezzel is segíteni mindenkinek a egészségi állapot megőrzését, illetve nyilvánvalóan, hogy azoknak az időseknek, ahova élelmiszert szállítunk ki, melegételellátásban részesülnek, oda is juttatunk maszkokat. A lakosság saját maga ellátásáról több forrásból is tud gondoskodni. Most már patikákban is megjelentek, és lehet vásárolni maszkot, de nagyon sokan házilag készítenek, illetve vannak olyan közösségek, sőt a képviselőtestület tagjai is, kisebb frakciói, akik maszkvarással foglalkoznak, és terítik azt kerület szerte. Tehát azt tudom mondani, hogy az önkormányzattal összefogva azért a többség reagál és próbál saját erőből is megfelelni itt az elvárásoknak. A fővárosi önkormányzat ebben a helyzetben tud-e működni, mit érzékel? Igen, egyrészt hasonlóképpen, mint ahogy mi a kerületben is, másrésztről pont a múlt héten volt egy olyan polgármesterek és főpolgármester úr közötti videokonferencia, amely én személy szerint egy eredményesnek ítéltem. Itt legalább elindult egyfajta közös gondolkodás és közös cselekvés is, amit bizonyos értelemben én ez idáig hiányoltam, hiszen a kerületek mindenki a saját belátása szerint élt az adott lehetőségekkel, vagy kezdeményezett újfajta megoldásokat. Néhány fontos dolog, például az előbb a maszkokról beszéltünk, közös egyetértésben került kihirdetésre, hogy a tömegközlekedési eszközökön ezentúl kötelező a szájat, órot eltakarni, tehát elviekben a maszk viselése, de ha ezt valaki kendővel vagy valami egyéb szövetanyaggal oldja meg, az is elfogadható lesz. Ugyanakkor én magam is azt szeretném kezdeményezni, hogy a mi kerületünkben ne csak a tömegközlekedési eszközökön, hanem lehetőség szerint bevásárlásnál, a piacokon, az üzletekben, patikákban, ahol többen jönnek össze, oda mindenki maszkban, vagy az arcát eltakarva menjen be, és végezze, vagy tegye a dolgát, vagy vásároljon, ami éppen a feladata. Nyilván a legjobb az lenne, ha a közterületeken is, különösen most, hogy már elhangzott, hogy májusban tetőzik a járvány, viselnének maszkot, de erre úgy gondolom, hogy kötelezni igazán nem tudom, nem tudjuk itt a kerületben a lakosságot, mert még nagyobb segítséget kellene az nyújtanunk, hogy mindenki védőeszközzel ellátott legyen, de az azért elvárható, hogy még egyszer a vásárlásnál, ügyek intézésénél és tömegközlekedésnél csak maszkban jelenjenek meg. Mi tovább fogjuk folytatni a védőeszközöknek a kiosztását, és a beszélgetésünk előző részében felsoroltaknál pedig a folyamatos pótlását, sőt, ahol szükséges, például a házi orvosok vagy a közterületen dolgozóknál ott kifejezetten komoly védőeszközöket is vásároltunk, és ők abban jelennek meg, hogy folyamatosan tudják végezni a munkát. Köszönjük szépen, minden jót, jó egészséget kívánunk továbbra is. Én is minden jót kívánok.